Mondanám, hogy foglalkozásomat tekintve fejlesztő vagyok, de azért az erős túlzás. Inkább Jira fejlesztő vagyok, maradjunk ennyiben. Sok-sok workflow-t konfigurálunk, sok-sok mindent adminisztrálunk. Van egy rögtön 5 fős csapatom, akivel az egész cégen belül adminisztráljuk magát a Jirát, mint rendszert. Van 3 instanszunk, majd röviden pár szóban be fogom őket is mutatni. Szóval a mai témával, vagyis hát azzal a témával, amit a múltkor megkerestem Attillát, az, hogy ugye a Skynet itt van-e már a Spice-ban, és tudom, hogy némileg hatásodás a cím, de tényleg azt szerettük volna látni, ez egy kísérletnek indult. Azt szerettük volna látni az egészben, hogy képesek vagyunk-e egy mesterséges intelligencia segítségével kiváltani akármilyen emberi erőforrást, effektíve FT-et megtakarítani. De hogy kik is vagyunk mi, mint az NI Debrecenben, és hogy is jött be hozzánk a Jira, mint olyan. Mi egy mérnököknek gyártó cég vagyunk. Moduláris rendszereket, grafikus szoftvereket adunk el nekik. Ennek ellenére nem a terméktámogatásra és a fejlesztésre használjuk leginkább a Jirát, hanem 3 fő területünk van, ebből az egyik nagyon-nagyon fiatal, annyira fiatal, hogy múlt hét kedd óta létezik, mégpedig a release management, mint olyan. Hát azért van már egy-két jó megoldása arra, hogy Jira segítségével hogy tudjuk a release management folyamatainkat véghez vinni. Bitmagettel tudunk integrálódni, Confluence-tel tudunk integrálódni, azért van egy csomó opció. Nekünk volt egy nagyon-nagyon nehézkes rendszerünk, aminek az az oka, hogy sok-sok rendszerre deployunk egy-egy toollal. Ezt a toolt, ezt nagyon nem szerettük támogatni, és most itt finoman fogalmaztam, nem akarok gyártót mondani, hogy ki gyártotta, de azt az engine-t, amit használta, azt már nekünk kellett megírni hozzá. És ezt az egész engine gyakorlatilag a UI-t lecseréltük fölötte, és ugyanaz az engine Jirából sokkal gördülékenyebben, sokkal hatékonyabban működik. A következő terület, amiről már valószínűleg hát én is beszéltem már legutoljára, az Atlassian DN, de kollégám is, aki már adott elő, ő is említette, Customer Operations. Tehát nekünk a fő eladási formánk és a megrendeléseinknek nagyjából a 80%-a e-mailen keresztül érkezik. Ami némileg nehézkes, az e-mailben semmi konkrét információ nincs, azon kívül, hogy kinek lett elküldve és milyen tartalommal. Gyakorlatilag minden egyes e-mailt egyesével valakinek végig kell néznie és végig kell olvasnia ahhoz, hogy pontosan tudjuk, hogy hova irányítsuk. Illetve hát a belső IT Service Deskünk, ők nagyon-nagyon ráharaptak a témára, és hát nagyjából 6 Service Desket üzemeltetünk, mármint Jira Service Desk-ket üzemeltetünk 6 különböző csapatnak. Köztük az IT-nak is, akik szintén e-mailen és a Customer Portalon keresztül is fogadják a kéréseket. Na most ennek az eloszlása még mindig olyan 95%-5% környékén van. Valahogy az emberek nagyon-nagyon szeretnek e-mailt küldeni, és azt sokkal egyszerűbbnek találják, ami munkánkat nehezítve, úgymond, mert nekünk ezeket a kéréseket szét kell válogatnunk. Csak hogy nagyságrendileg tudjuk képbe tenni, hogy mégis hány kéréssel és mivel dolgozunk, a Customer Operations Departmentünkhöz 750 e-mail cím van beirányítva 3 projektbe. Na most 750 e-mail cím között van redundancia és némi, de ilyen nagyságrendeknél már viszonylag lehetetlen felderíteni, és nagyjából 1000 olyan levél érkezik, amiről fogalmunk sincs, hogy azt eredendően mit szerettek volna csinálni vele. info@cenai.com, és oda marketing hírlevelet, árajánlatkérést, megrendelést, mindent beküldenek, mert beküldhetnek felhasználók. És ez nagyjából 8 főt emészt fel régiónként, 3 régiónk van, ezt könnyen össze lehet matekozni, hogy mennyi ember foglalkozik azzal csak gyakorlatilag, hogy e-maileket olvas. A Service Desknél ott egy fokkal jobb a helyzet, de a first line-unk az még mindig azzal szembesül, hogy 200 olyan levél érkezik naponta per régió, amiket végig kell olvasni, és a megfelelő csapathoz kell irányítani. Ezt a folyamatot hívjuk mi konkrétan kategorizálásnak. Itt erre most vissza fogok majd még utalni, de konkrétan létezik egy portásunk, aki gatekeepert játszik, aki annyit csinál egész nap, hogy olvasgatja a leveleket. Senki nem szeret leveleket olvasgatni egész nap. Pláne, hogyha szeretne hatékony munkát véghez vinni. Illetve, ha már végig kell olvasnia az adott emberkénknek a levelet,
minél hamarabb a megfelelő csapathoz kell irányítania az adott kérést, azért, hogy az SLA-ból ne fussanak ki megoldásnál. De azért itt már látszik a számokból, hogy oké, rendben van, most van 1200 levelünk, amit végig kell olvasni minden nap, erre van jó sok emberünk, de mi lesz, hogyha sokkal több kérésünk lesz? Hát igen, mi is lesz? Hát, aki úgy gondolja, hogy ezt a problémát egyszerűen meg lehet oldani, az fog egy láncfűrészt és elkezd vele operálni, mert azt mondja, hogy ha van 10-szer annyi kérésünk, akkor vegyünk fel 10-szer annyi gatekeepert. De ez elég gyorsan abba az irányba fog vezetni, hogy van 150 emberünk, aki továbbra is csak e-maileket olvasgat egész nap, és 150 ember fogja osztogatni a feladatokat egy 25 fős organizációnak, akinek az a dolga, hogy ezeket megoldja. Nyilván nem a leghatékonyabb megoldás. Vagy elkezdünk egy kicsit kreatívan gondolkozni, és azt mondjuk, hogy hát ennek a bejövő folyamatnak ennek azért bizonyos részeit lehet automatizálni. És hogy jött itt képbe a mesterséges intelligencia, és honnantól beszélhetünk mesterséges intelligenciáról? Nagyon-nagyon jó kérdés, és az e-mail issue plugin is támogatja az e-mail szabályokat. Ezek viszonylag egyszerűen működnek. Ha ez volt a címzet, akkor ebbe a projektbe ilyen issue type-kal hozzuk létre a ticketet, esetleg custom fieldeket állítgatunk, stb. Ez viszonylag egyszerűen működik. Mesterséges intelligencia? Inkább nem. Másik egy fokkal metább, ami azt mondja, hogy RPA, a Robotic Process Automation, amit nem akartam lefordítani, mert nem találtam értelmes rövidítést rá magyarul, pontosabban olyat, ami tetszett volna. Szóval ez már egy kicsit jobban közelít, mert azt mondja, hogy rendben van, kapunk egy levelet, csatolmány van benne, a csatolmányban van vagy a csatolmány neve valamilyen úton módon az árajánlatra hajaz, akkor az adott projekthez irányítsuk az adott kérést. Illetve mesterséges intelligencia? Van némi gondolkodás benne, de ez még mindig semmi. Hanem, amikor végigolvassuk a levelet, és azt nézzük, hogy a tartalma mennyiben hasonlít egy árajánlatkéréshez, a hozzáérkező csatolmányok mennyiben hasonlítanak olyan kérésekhez, amit árajánlatokként következett. Na ez már mesterséges intelligencia. És valahogy ezt a szabályt követtük, ez volt a gondolkodási menetünk, amikor megpróbáltuk ezeket bevezetni. Vagyis először léteztek e-mail szabályaink, amik viszonylag jól működtek, a napi 4500 levélből, amit egyébként feldolgozunk, olyan röpkebb 3000-et azt úgy helyre tesz. A maradékot azt már a következő 2 fogja kezelni, és azok fogják vizsgálgatni. Na de mire van szükségünk? Nagy kérdés. Hogy akkor most hogyha egyszerűen szeretném azt bevezetni, akkor elége nekem egy RPA, egy processzautomatizáló tool, vagy fektessek bele energiát, és mondjam azt, hogy rendben van, ide mesterséges intelligenciát kell építenem, vagy konfigurálnom leginkább, mert azért viszonylag kevesekről tudok, akik ezt tudják építeni from scratch. És viszonylag egyszerű következtetésre jutottunk, hogy miért ne lehetne ezt mind a 2? Hát folyamatosan elkezdjük válogatni a leveleket, egyre lejjebb és lejjebb, és elkezdjük osztályozni. Szóval az lett a megközelítésünk, hogy a levelek feldolgozásához használt technológiák azok olyanok, mint a jó pogácsa, leveles, úgyhogy 4 szinten fogjuk kategorizálni a leveleket. Először futnak rajta az e-mail szabályok, aztán érkezik az RPA, aztán megvizsgálja az elmé, mint mesterséges intelligencia, aztán jöttök ti, a természetes intelligencia, mint olyan, tehát amit már egyikőjük se tudott kategorizálni sehova, már csak azokat fogják olvasgatni az emberek. Na de hogy fog tudni működni egy ilyen technológia? És nem gondolnám egyébként, hogy olyan nagyon-nagyon-nagyon nagy titkot fogok elárulni, hogy létezik a Jira szerverünk, és mellette valahol ott csücsül a hálózaton, belső hálózaton egy másik mesterséges intelligencia szerver, ami effektíve egy egyszerű alkalmazás szerver. Mondhatni egy sima Linux host, ami konzolos alkalmazásokat tud futtatni. De itt azért már egy-két szemöldököt várok, hogy megemelkedik, hogy mégis hogy lesz ebből mesterséges intelligencia. De azt csinálja az alkalmazásunk, hogy a REST API-on keresztül lefuttat egy JQL keresést. És megkérdezi, hogy van-e esetleg olyan ticket, van-e esetleg olyan kérés, amire én még nem adtam javaslatot, vagy én nem próbáltam kategorizálni. Ha kap eredményt, akkor ő szépen elkezd matekozni rajta,
és a szerver szépen megkérdezi a mesterséges intelligencia motort, hogy szerinted ez a levél tartalma alapján ez hova sorolható. A mesterséges intelligencia pedig matekozik, teker egy kicsit, és visszaad egy választ, ha eléggé biztos a dolgában. És ezt a választ fogjuk, és visszaírjuk egy az egyben az adott ticketbe. Ez a megközelítés nem éppen a legegyszerűbb, azért az látszik, mert listenereket tudunk írni, pluginbe bele tudnánk építeni, on the fly tudnánk megjeleníteni az összes jóslatot, azért nincs olyan hatalmas nagy erőforrás igénye ennek az egésznek, viszont egy nagyon-nagyon jó dolgot tudunk vele elérni, mégpedig tudjuk megnézni, hogy az adott modellünk, amit építettünk, amihez próbáljuk hasonlítani az adott kérést, milyen teljesítménnyel dolgozott adott időpillanatban, mert így az eredményeink megmaradnak. Ez a modell ezt a javaslatot adta. Akár több modellel is tudjuk ugyanazt a ticketet értékelni, és meg tudjuk nézni, hogy melyik modell volt a leghatékonyabb erre az egészre. Na de mégis mit használunk erre az egészre? A H2.ai-nak van egy open source megoldása, ami nagyon-nagyon jól tud ilyen dolgokat értékelni. Illetve RapidMiner, amit feldobtam, és egyetemen borzasztó módon meggyűlöltem. Aztán hirtelen, amikor el kellett kezdeni komolyan dolgozni vele, aztán rájöttem, hogy ez egy egész jó tool, nagyon-nagyon jól tud például szöveget bányászni és elemezni. Illetve, hát szerintem ez már ilyen visszatérő motívum lesz az összes előadáson, hogy valaki megemlíti a ScriptRunner-t, mint olyan. ScriptRunner-t használunk arra, hogy ezt az információt, amit a mesterséges intelligencia motor visszaad, ezt megjelenítsük valamilyen emészthető és könnyen feldolgozható formában a felhasználóinknak. És akkor hogy is működik ez az egész folyamat? Létrejött a ticket, az adott kérésen, hát látszik, hogy e-mailből jött létre, mert hogy konkrétan így semmi nincs beállítva rajta azon túl, hogy melyik projektben jött létre, milyen issue type-al. Úgyhogy jön a mesterséges intelligencia motorunk. És elkezd gondolkozni rajta, fogja és feldarabolja az egész levelet. Végigolvassa a tartalmát. Egy szómátrixot fog építeni az egészből. Meg fogja nézni, hogy ebben az adott kérésben milyen szavak, milyen gyakorisággal fordulnak el. Itt van egy kis varázslat még, itt kézzel szerkesztettem össze magát a táblázatot, de valószínűleg ez így egyszerűbb volt megjeleníteni, de itt végrehajt valami olyasmit is, amit úgy hívnak, és nem tudom, hogy ezt jól mondom, a word stemming. Ez a... És a stop word-öket kiszedte. Igen, pontosan a stop word-öket kiszedi, és végrehajtja a word stemminget, ami a toldalékokat leszedegeti a szavakról, azért, hogy gyakorlatilag csak olyan szavak maradjanak, amik befolyásolhatják a kategorizálási folyamatot. Ha túl sok de, ön, stb. Szó van ebben az egészben, akkor az el fogja húzni kategorizálást, hiszen névelőket ki ne használna egy levélben. Aztán fogja, és az egészet összehasonlítja a saját szómátrix halmazával. És úgy megnézi, hogy az adott kérésből származó tartalomban mégis melyik kategóriához tartozik leginkább. És hogyha ez az egész megvan, akkor azt mondja, hogy ez nagyon-nagyon hasonlít nekem, itt a kiemelés nem sikerült, de ott a szabkategóriai mező alatt ott látszik, hogy mekkora valószínűséggel melyik kategóriába tartozik. Azért az fontos megjegyezni, hogy nem feltétlenül fog egyértelmű választ adni ez a mesterséges intelligencia motor. Ő egy osztályozást fog végrehajtani ezen az egész ticketen, és meg fogja mondani azt, hogy melyik kategóriába mekkora valószínűséggel tartozik. Viszont a felhasználónak nem fogja mind a 77 variációt feldobni, hogy hány százalékban fog oda tartozni, mert mire végigörget rajta, addigra megunja az életét. A top 3-at fogja megjeleníteni, vagy azt mondja, és itt megint nem tudom mennyire látszik, hogy itt a megbízhatóság, megmutatom ezen az oldalon is, nem tudom mennyire látszik, hogy a megbízhatóság az nem volt elég magas. Ez azt jelenti, hogy túl nagy valószínűséggel tartozik nagyon-nagyon sok kategóriába. Ezt hát körülbelül ilyen 42 típusú választal tudnék azt adni, hogy ez miért így van, és hogy mekkora ez a határszám, hogy miért annyi. Ez egy átlagszám. Azt néztük meg, hogy mekkora megnéztük az összes jól kategorizált issue-t, és megpróbáltuk megmondani, hogy mi az az átlag valószínűségi érték, ami fölött már jól fog értékelni. Ez a későbbiekben látható lesz, hogy egy kis apró problémát majd felvetett. Szóval,
Ahhoz, hogy igen, a tanítóhalmazon. Ott hagyjuk végre, és onnan vettük ezt az átlagot. Hogy mekkora volt az a valószínűség, hogy jól sorolta be. Így tudnám talán a legjobban megfogalmazni. A H2O az engedi, hogy appin keresztül föltöltsétek a Igen. pluszatokat? Igen. Jól kell meghívni. Én nem mondom, hogy erre lett építve, mert nem, de ha kellően kreatív az ember, akkor meg tudja oldani, hogy elposztol egy viszonylag nagy 30-40 megabajtos fájlt, és azt ő úgy értelmesen fel is fogja venni. Igen, szóval ahhoz, hogy ez mindig up-to-date is tudjon maradni, ahhoz valamilyen úton, módon tanítanunk kell, okosítanunk kell minden egyes alkalommal. És itt jött a következő, az, hogy hát nagyon-nagyon nagy támogatásunk az nem volt az elején ehhez az egészhez. Tehát kb. Hogyha valaki szabadidejében mellé ült és fordozgatta a megoldást, akkor haladhatott vele mindenestől. Úgyhogy fundingunk az meg aztán abszolút nem nagyon volt rá. Úgyhogy open source megoldást választottunk, ezért is a H2O.ai, és tehát a tanulási folyamatot azt hétvégente megismételjük. Effektíve fogjuk magunkat, és adott feltételrendszer alapján azt mondjuk, hogy minden issue type-ra, minden szabkategóriára keresünk 1000 példát, minden ilyen kombinációra, amiből aztán megépíthetjük ezt a hasonlósági mátrixot, ami itt van. Olyan 1176 kombinációnk van az összes issue type szabkategóriára, tehát azért az látszik, hogy ezt így nem olcsó letölteni, ezt az összes információt. Ez úgy nagyjából 1 óra 50 perc környékén jön, sokszor belefutunk a 2 órába is, mint olyan. De ezt már le tudjuk húzni, és fel tudjuk tölteni a H2.ai felületére. És tudunk belőle modellt építeni, amit aztán az egészet ki tudunk exportálni egy egyszerű Java osztálynak, aminek egyetlen egy metódusa van, nem emlékszem pontosan a nevére, azt hiszem predict körülbelül. Ő fog egy bevenő ticketet, az összes többit intézi, feldarabolja, eltávolítja a stopwordöket belőle, eltávolítja a toldalékokat, ragokat, és megpróbálja hasonlítani az ő a belső beépített mátrixához. És ez azért jó, mert hétvégente, mivel az egész Java osztályt dinamikusan töltjük be, nem kell újra forgatni az alkalmazást minden egyes alkalommal, hanem letöltjük mindig a Java osztályt, kicseréljük, és következő alkalommal, amikor futni vagy használni akarja, akkor már az új modellel tudja értékelni az adott ticketeket. Éppen ezért teljesen automatizált tud lenni az egész folyamat. Szóval a hétvégén fogja a kis AI szerverünk, elkezd masszívan REST-API-n keresztül ticketeket queryzgetni a Jira rendszerünkről, és megépíti a saját modelljét, aztán kicseréli saját maga alatt. És akkor az érdekes rész, hogy mégis mennyire hatékony ez az egész. És gondolom, hogy erre lett volna mindenki kíváncsi a legelején. Úgyhogy mutatok egy-két érdekességet, amivel talán közelebb lehet vinni majd a konklúzióhoz az egészet. Nem tudom, H2O-val ki dolgozott már? Dolgozott már valaki? Igen? Nem. Igen. Nem véletlen egyébként, az összes terméke egyébként a cégnek valamilyen úton, módon vízre hajaz. Szóval ez a felület, amit ott látunk, ez a H2O Flow, a következő, ami futtatja az egész H2O engine-t és a Flow-t, az a Sparkling Water, illetve, többit nem fogom tudni elmondani, de mindegyik valamilyen úton, módon hajaz a vízre. Ez az egész, ez a validációs mátrix, ami itt látszik. Ami meg fogja mondani nekünk, ez egy ilyen, hát nagyon-nagyon picire sikerültek a betűk, de megpróbálom elmagyarázni. Szóval, fotózd le! Szóval nagyon picire sikerültek a betűk, de itt az átló lesz a lényeg, ami ki is van emelve, mert hogy az átló fogja megmondani azt, hogy az AI ebbe a kategóriába sorolta, ebbe kellett volna. Ha az átlóban szerepel a szám, örülünk. Ha nem ott szerepel, az azt jelenti, hogy más kategóriába sorolta, vagyis tévesztett. És itt az oszlopok és a soroknál láthatjuk, hogy hány százalékban. És nem tudom, mennyire látszik, hogy itt ilyen 33%-os tévesztési aránnyal dolgozik. Ami azért úgy nem hangzik rosszul. Tehát ha belegondolunk, hogy csak 33%-nyi ticketet kategorizál rossz helyre, egy mesterséges intelligencia, azért ez annyira nem rossz. Ezzel még nagyjából együtt is tudnánk élni. Mint olyan. Na de, hogy néz ki akkor ez az egész? Hogy fog
az a 67%, az a természetes intelligencia ellen hogy fog ezt teljesíteni. Nem gondolnám, hogy nagyon meglepő lesz a következő szám, hogy a természetes intelligenciánk, akik már évek óta azzal foglalkoznak, hogy e-maileket olvasgatnak, és láttak azért egy-mást, ők azért olyan 98%-os pontossággal fognak dolgozni, ami azt jelenti, hogy a havi nagyjából 19 000 kérésünkből olyan nagyjából 400-at tesznek rossz helyre. Azért az annyira nem vészes. És akkor hogy működik ehhez képest, ami 67%-os pontossággal dolgozó AI-junk? Kinek van tippje, hogy mennyi lesz a végső szám, ami pontossággal, ami pontosan lenni fog? Mire van? Hogy hány százaléknyi, a 18 000 kérésből hány százalékot kategorizál jó helyre? Tehát ez most a jó válaszok számára lenni kíváncsi. 50? 70? 66? Tetszik. Kíváncsi, a 42 mikor jön? 74. 74. Jó. Tegye fel a kezét, aki nagyon meglepődött. 8,4%. Ugyanis ennek az egésznek az a háttere, hogy nem mindenhol volt, igen, van, ahol a minta torzít. Igen, van, ahol a minta torzít. Nagyon is. Tehát akkor ti építettétek a jávásomat? Igen, mi építettük magát a szavakat kiszedni. Igen, azt is mi állítjuk össze tanuláskor. Ez azért előrevetít valamit. 8,4% megint egy rossz becslés. Azért rossz becslés, mert az összes létrehozott tiketre vonatkozik. Nem mertük ráereszteni az összes létrehozott tiketre. Viszont amire rámertük ereszteni, azokra, ahol elég magas volt a konfidencia szint, ahol egy bizonyos százalék fölött van, ott azért már olyan 25%-kal próbál osztályozni. Ami még mindig nem sok. És ezzel még nem feltétlenül jöttem volna előadni és dicsekedni nektek, hogy építettünk valamit, ami az esetek negyedében eltalálja. Ki ismeri a Anchormanből azt a jelenetet, a 60% of the time, it works every time. Nagyjából így kellene elképzelni. De miért fontos ez a 25% ebben az egészben? Azért, mert az a 25% az nagyon jól elkülönül. Tehát azt tudjuk mondani, hogy ez bizonyos markereket visel. Tehát amit a besorolási kategóriáknál nagyon nagy százalékban tél el az első a másodiktól. Tehát azt tudjuk mondani, hogy egy kategóriába sokkal nagyobb eséllyel beletartozik, mint az összes többibe. Vagyis, ha már egy kategóriában sokkal nagyobb valószínűséggel beletartozik, erre már tudunk automatizálást építeni. Vagyis szépen fogtuk, és a tiketjeink 1/4 automatikusan bekategorizáltuk. Nem kell annyi tikettel foglalkoznia az emberkénknek. Mert hogy először végigmennek rajta az e-mail szabályok, már azok leszelektálják az összes kérést. Aztán végigmegy rajta az RPA, olyan, ő is szelektál belőle. Aztán végigmegy rajta a mesterséges intelligencia, ami fogja és a maradék nagyjából 25%-át fogja és ledarálja az egésznek. Vagyis szépen lassan elkezdtük csökkenteni. És az összes megoldás, a kategorizálandó kéréseknek a számát. És az összes megoldást összeszedve nagyjából a felét el tudjuk tüntetni így a kategorizálandó kéréseknek. És nyilván ezeket még azért van hova gyúrni, ezt az egészet. Lehet ez vajon 98%? Természetesen. Hogyha ott a H2O-s validációs mátrixra, gyorsan visszatekerek. Itt ez arra is lehetőséget ad nekünk, hogy megmondjuk, hogy adott kategóriába melyik hasonlított a legtöbbet. Ez az egész mátrix, hogyha sokat nézegetjük, akkor egész értékes információt vissza tud adni nekünk. Meg tudja mondani, hogy mik azok a kérések, amik nagyon hasonlítanak egymáshoz. És tudjuk utána finom hangolni az egészet, hogy milyen információkra figyelünk oda az adott típusú kéréseknél. Illetve 98%-ot egyelőre nem látom, hogy fogunk elérni, de tovább lehetne optimalizálni ezt az egészet. Ami egyébként folyamatban van. Amit mondtam most, ez a REST-API-s külön belépős megoldás, sokszor később akar reagálni a mesterséges intelligencia, mint az adminunk, aki folyamatosan frissítgeti a queue-t és kiveszegeti a tiketeket az elején. A mesterséges intelligencia az körülbelül 1 percen belül reagál, az adminunk meg 20 másodperc után már régen a legjobb helyre pakolázta a kéréseket. Illetve integráció. Olyan. Be lehetne húzni külső szerverről.
Erre egyetlen egy válaszom van, hogy miért éppen külső szerveren létezik ez az egész egyébként, mert csak. Tehát igen, visszakereshetőség, stb. Ennél azért egyszerűbb válasz nincs, hogy mert csak. Ez volt annó az architektúra, amire rábólintottak, hogy nem fogja befolyásolni a Jira rendszernek sem a teljesítményét, sem a UI-nak a teljesítményét, se konfigurációban nem fog nagyon-nagyon nagyot borítani rajta, hogyha kell. Úgyhogy integráció. Ha ezt az egészet valahogy real-time-má tudnánk tenni, nyilván az a egy perces határérték is eltűnne, illetve, amit még láttunk, sokszor a beérkező kéréseknél a csatolmányoknak a végigolvasása az sokkal többet pontosítana ezen az egészen. Jó. Köszönöm szépen. Köszönöm.